Az első korintusi levél 12. részének 26. és 27. verseit olvasom. És így, ha szenved az egyik tag, vele együtt szenved valamennyi. Ha dicsőségben részesül az egyik tag, vele együtt örül valamennyi. Ti pedig Krisztus teste vagytok, és egyenként annak tagjai. Milyen szép lezárása ennek a néhány versnek, ami megelőzőleg hangzott a Krisztus testről, hogy ha szenved egy tag, vele együtt szenvednek a tagok mind. Hát ez úgy van, mintha elvágom az ujjamat, akkor az egész testem szenved. Az ujjammal együtt, mindegyiknek, vagy az egésznek fáj, ami történik, és hogyha meggyógyulok, az meg az egésznek jó, együtt örül az egész testem, hogy de jó, hogy vagyok, és itt mondja, hogyha szenved egy tag, vele együtt szenvednek a tagok mind. Ez a világban nem így van. A világban sokszor kárőrvendők az emberek, sokszor örülnek, hogy nem én vagyok abban a bajban, ami önmagában nem rossz, hát hogy ne örülnénk, ha nem vagyunk benne úgy, de ez az együtt szenvedés, ez annak is a bizonysága, hogy az a lélek, amelyik bennünk van, az erre indít, hogy én együtt érezzek a másikkal, és nekem is fájjon az, ami ő neki, még akkor is, hogyha ő neki kell azt hordoznia. És ha dicsőségbe részesül egy tag, tudjak örülni vele, hogyha öröme van. Általában irigylik, akinek öröme van. Vagy akárhogy, de ennek a világnak, meg a mi óemberi természetünknek nem együttjárója, hogy a szenvedővel szenved, az örülővel örül. Hát a szenvedőnél látja, hogy örül, hogy nem ő. Az örülőnél irigyli, hogy miért nem én. És a többi, de nem is kell ezt ragozni, mert ezt tudjuk, de jó látnunk, hogy ennek a léleknek a munkája nagyon áldott munka. Ezért szoktam én azt mondani, hogy nem mi teszünk szívességet az Istennek, hogy gyermekei lettünk, hogy követjük őt, hogy az akaratát keressük, hát az a jó nekünk. Ő tesz szívességet nekünk, és ő adta oda az életét azért, hogy én kiszabaduljak abból a kalickából, a bűnnek, a halálnak, az erői közül, hogy ne úgy gondolkozzam, mint ahogy addig, hanem felszabaduljon a szívem. Ő szerinte való gondolkodásra, együtt örvendezésre, együtt lüktetésre. Látni is lehet ezt a gyakorlati életben, hogy a hívők között valahogy más a rend. Valaki mondta, akit egy év után tudtak becsalni a játszótérről a baba-mama körbe. Azt mondta, hogy hát olyan szeretettel fogadtak engem. Hát senki nem csinált semmi extrát, ők csak magától értetődő természetességgel örültek az új jövevényre, de jó, hogy itt vagy, meg hogy megismerünk, érezd itthon magad. Igen ám, de a világban nem így megy, ott mustrálják egymást az emberek, meg van a véleményük a másikról, tehát sokszor úgy érzi valaki magát, hogy kinéznek innen, vagy hogy fogadtassam el magam. És itt pedig átéli, és akkor egyszerre azt mondja, hogy akkora szeretettel fogadtak. Igen, mert ez ekkora kontraszt ebben a világban. És ezt nekünk gyakorolnunk is kell. Ez nagyon sokat jelent a misszióban, hogy aki szenved, amellé oda tudunk állni. És hát általában itt a test
tagjairól beszél, akkor azt jelenti, hogy a hívő a hívő mellé. Persze, hogy mások mellé is, de mikor ezt mondja, hogy cselekedjünk jót mindenekkel, kiváltképpen a hitünk cselédeivel, tehát akik a mi urunknak hozzánk hasonlóan a gyermekei. Hát azokhoz még inkább közel vagyunk. Ez nem jelenti azt, hogy másokkal ne legyünk szeretettel, de hogy ezt a különleges ajándékot lássák meg mások is. Én emlékszem rá, hogy amikor a hitben megfáradtam, és úgy már évek teltek el, hogy valahogy kiestem az igazi kerékvágásból. Dolgoztam, szolgáltam, minden. Ott voltam evangelizálni egy gyülekezetben, és láttam, ahogy egy vendéglelkész érkezik. És a helyi lelkészsel ott a pingpong asztal mellett beszél, még csak nem is valami bibliai vagy szent témáról, de bennem valami déjà vu érzéssel, hogy egykor én is ilyen meghitten, ilyen közel, ilyen olyan légkört mutatott az be, és hát mondom, én ezt elvesztettem. Jaj, de jó lenne ebbe lenni. És aztán, amikor a megújulást adta Isten, akkor egyszer csak én is lehettem másokkal olyan közösségbe, amit nem lehet megcsinálni ebbe a világba. Ez csak az Isten szent lelke teremtheti meg közöttünk.